Alihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek, köszöntelek benneteket a YouTube csatornámon. Orion CTV 1156-os Narcisz névre hallgató színes tévéről lesz szó, ismételtem. Ugye a hiba jelenség a képcső csere után az volt, hogy a készülék bekapcsolt, csatornát tudtam rajta váltani, a hangerő ki volt akadva a maximumra, és a szabályozásra egyáltalán nem reagált, és a kép pedig fekete-fehér volt, baromi érdekes hiba jelenség. És elkezdtem egy kicsit beletúrni a készüléknek a lelki világába, és itt mutatom nektek, itt lent jobb oldalt vannak ezek a panelek. Itt a felső, ugye az infrának a vevőegysége, ami itt található, ez maga a két darab 7 szegmenses kijelző, ezek itt a kimenet-bemenetre szolgáló panelek, illetve az átkapcsoló hangszóró fejhallgatóra, és ez a lenti panel gyakorlatilag az egésznek a vezérlő egysége, ez vezérli tulajdonképpen a csatornát, az elmemorizált ideális beállításokat, a hangerőt, illetve a színtelítettséget is az abban lévő IC vezérli, hogyha jól emlékszem, de lehet, hogy hülyeséget mondok, ez esetben javítsatok ki nyugodtan. És a lényeg az, hogy elkezdtem húzogatni ezeket a paneleket hátrafelé, ez tökéletesnek bizonyult, semmilyen külsérelmi nyomot, illetve elpukkant alkatrészt nem találtam rajta. Ezen túl sok alkatrész nincsen, szintén mindent jónak ítéltem, viszont ahogy ezt a panelt kiszedtem, látszott rajta, hogy az egyik oldalán el van repedve. Ez föntről nem is tűnt olyan durva erőbehatásnak, viszont ahogy megfordítottam a panelt, rögtön láttam, hogy 8 fólia rajzolat szakadt át ezáltal, és valószínűleg a képcső cserénél én megbolygathattam egy kicsit ezt a panelt, ami már addig is el volt törve, csak ugye a repett panel szélek között úgymond ezek a fólia rajzolatok rugalmasan ott libegtek fölötte, és még ugye vezettek, érintkeztek. És ahogy megmozgattam kicsit ezt a panelt, ezek a vékony fóliák, ezek elszakadtak, és hát 8 elszakadt fóliával nem meglepő, hogy a készülék nem működött. Hogyha alapul vesszük azt, hogy ez a panel eleve el volt törve, illetve mutatom nektek, hogy ez a láb le van törve, illetve a régi képcsövön a konvergencia gyűrűk is rommá voltak törve, akkor egyértelmű a diagnózis, hogy ezt a szerencsétlen készüléket bizony leejthették, vagy nagyon durván pakolták. Na, az a lényeg, hogy vékony fél milliméteres kábelekkel átforrazgattam ezt a panelt, összeraktam, nem csúnya, vagyis hát nem szép, de legalább csúnya, ahogy szokták mondani, szerencsére nem látszik, de működik. És nézzük is meg, hogy hogyan működik a készülék. Kapcsoljuk be. Nincsen pontosan ráhangolva az adott csatornára, csak úgy tessék-lássék módon, ezzel nem foglalkoztam, de már is látszik, hogy gyönyörű élénk és telt színei vannak a készüléknek. Ez a csapat, amely tényleg nagyon egységes. Ez a hangerő, a fényerőt szeretném egy kicsit feljebb tolni, így. Látszódik, hogy a konvergencia nagyon a helyén van, és hogy abszolút minden szín gyönyörű élénken látszik. Úgyhogy igen, itt van egy kis zöld, egy kis sárga, egy kis piros, egy kis kék, mindenből egy kevés, és amint látjátok, a képméret egy kicsit nő, kicsit csökken, ahogy a kép sötétedik, világosodik, sokszorozó hiba, ezt is majd cserélni kell. No, készülékről akkor hirtelenjében ennyit, gyönyörűen működik, a javítás sikerült, minden esetre nem lenne túlzottan nagy probléma, hogyha sikerülne beszerezni még egy ilyen kis vezérlőegység modult, mert akkor ki tudnám cserélni, és akkor a javítás az teljes lenne. No, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, nézzétek meg a többit is, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha tetszik, és akkor mindig megkapjátok a frissítést a legújabb baromságaimról. Halihó, sziasztok!